Gondolkoztál azon, amit tegnap mondtam? Hogyne. Beszéltem is jó néhány emberrel. Szóltam az erőszak, a békétlenség ellen. Mondhatom, nagy részük egyetértett velem. Nagy részük? Nem mind? Nem mind. Kik voltak azok? Ott türelmetlenek, vagy gyűlölködők. Kik azok? Felej, Júda. Kik azok? Csak úgy tarthatom meg a barátságodat, ha besúgóvá válok. Ha bűnözőket leleplezel, attól nem válsz árulóvá. Ezek nem bűnözők, hanem hazafiak. Igen, hazafiak. Hazafiak! Júda, hadd magyarázzak meg neked valamit, amit bizonyára nem tudsz. A császár most minket figyel. Érdeklődéssel figyeli a keletet. Ez az én nagy lehetőségem, és a tiéd is, Júda. Ha rendet teremtek Júdeában, bármit elérhetek, és velem emelkedsz te is. Tudod, hová juthatunk el? Rómába. Talán meg se állunk Cézár trónusáig, igazán, komolyan. Hatalmasak a lehetőségek, és most jött el az idejük. A császár mérlegel, figyel, csak az a dolgom, hogy szolgáljam őt. A tiéd meg, hogy nekem segíts. És őt szolgáld. Mint Istenről úgy beszélsz róla. Mert az egyetlen Isten. Neki van hatalma, valóságos hatalma. És nem úgy, mint neki. Segíts, Júda. Bármit megteszek érted, csak egyet nem. Hogy eláruljam a népemet. Minden Istenek nevére, Júda, mit számít neked néhány nyomorult zsidó élete? Ha nem is értenek egyet velem, azért nem játszom a kezedre, hogy meggyilkold őket. Egyébként is, egyen légy tisztában, Messzála. Én hiszek a népem múltjában, és a jövőjében is. A jövőjében leigázott nép vagytok. Leigázhatjátok az országot, megölhetitek az embereket, de el nem pusztíthattok. A népünk élni fog. Halott álmokat kergetsz, a múlt mítoszáról álmodozol. Letűnt Salamon dicsősége, és nem tér vissza. Józsua nem támad fel, hogy megvédjen, sem Dávid. A ma egyetlen realitás a nyugat. Tekints nyugat felé, Júda. Ne légy bolond, Rómára tekints! Inkább vagyok bolond, mint áruló vagy gyilkos. Én katona vagyok. És gyilkolsz Rómáért, a megtestesült gonoszért. Figyelmeztetlek! Nem! Én figyelmeztetlek téged. Róma Isten ellensége. Róma folytogatja a népemet, országomat, az egész világot. De nem lesz mindig így. Róma bukásának napján olyan üdvrivalgás rázza meg a világot, amilyet eddig nem hallott az emberiség.